Hello mindenki, ez itt a Minecraft, és akkor a megígért résszel jönnék ide. Hát már jó rég ígértem meg a reggel, de végre megtaláltam a megfelelő programot, a Bandicam legfrissebb verzióját, amely működik is. De egy pillanat, már megint kell. Na hát, most már ketten vagyunk, itt van velem a Rex is. Sziasztok! Na hát igazából ez a kis megnézni, hogy mi a Skype-on, még meg is értem, mivel hogy akkor egy haverunk is itt játszhat velünk. Úgyhogy mehetünk is le. És este van. És sokan vannak a szerveren. Bakker. Lehetett volna anélkül is. Arex, ugye te most nem repülsz? Nem repülök. Akkor glide-olsz, vagy mi? Ja. Hát engem kiírtak, és a pénzem is elveszett. Nem, azért veszett el, mert két világítottam. Nekem kisebb bajom is több, mint az, hogy elveszett a pénzed. Jó, szerintem egy jó F8. Szüneteltetés. Tök mindegy, az a lényeg, hogy ismét fönn vagyok a hegyen. És akkor most a megint szüneteltetés gomb. Na, itt is vagyunk egy kis gyorsítani valóban. Éj, bakkeret tudok. Hát küldöd nekem is az IP-t. Pringlescraft.mccraft.io. Na mindegy, de gyorsítások. Na már egy arany szünetre kell. Na kérem szépen, ennyi vége is van a gyorsításnak, nem tudom minek, de mindegy. F8, na itt is vagyok, csak most már egy kicsikét megvan a lag. És ismét találkozhatunk Tropex-szal, a tegnapi kedves kis barátommal, aki megcsinálta nekem ezt a házat, csak hát ugye azt nem láthattátok, mert nem bírtam fölrakni, mert több mint 20 GB-os lett. Azt hát nem bírtam fölrakni. Na mindegy, Tropex. Jó lesz. Na jó. Hány FPS? Amúgy jókat mondom. Hány FPS? 100. Nekem meg 25 van. Basszus, de laggolok ettől a videófelvételtől. A gyerekek, akkor csak vágás lesz. A kamerát. Hello, hiányoztam. És megvan oldva, már 24 FPS volt. Most meg 31, 0, 15, nagyon jó. Örülök neki. Na mindegy, így is több az FPS számom, mint volt. Ilyen technikai problémák vannak, hogy a Bandicam régebbi verziójával veszek, de azt ott felújítottam a full verzióra, azt így eléggé laggolok tőle. Te Arex! Igen. Ne hackeljél! Aj. Hát nem kell neked itt hackelni, glide, meg fly, meg ilyen. A glide az, hogy kell. Hát az mire való? Hogy nem meghaltam. Arra, hogy ugráljak a levegőbe. Ennyi ütés a bárány. És az nem hack? Ez a... nem hack. Amúgy ennyi ütés, meg úgy se lett, nem elég. Mert erős kard, úgyhogy nem akarlak. Na jó. Jó, jaj, de jó, Tropex lecsatlakozód. Aha. Nekem ennek kezdjétek kelni. Jó. Csak nehogy Tropex megnézze a videót. Jó van, kikapcsolom. Jesszus, az neked. Jaj, Istenem. Jesszus is hack. Jesszus, tényleg. Milyen hülye neve van. Jesszus. Yeah. Hát komolyan én is azt mondom, hogy Jesszus Isten, hát.
Ne hekkeljünk. De jesszus. Jézus. Hogy miért nem megyek fel arra a szerverre? Mert bannolva vagy. Nem. Azért mert meghaltam egy full diába, egy gyerek miatt úgy trollkodni kell. Nagyon jó. Örülünk neki. Annyira nem, mint ahogy azt mondom. Na, jó van. Én is tudok egy. De jó. Ezt szerintem kivágom, hogy itt átmegyek. Jó, innen Visszajöttem ide. Akkor úgy néz ki, hogy a haverjaink hackelgetnek a Sky PvP-n, mert nekik ahhoz van kedvük. Ja. És akkor várjál, akkor el akartok most menni? Én igen. Akkor várjál. Bezzeg ezt meg ne lássa a tulaj ezt a videót. Nehogy. Képészettek Akkor írom neki a linket. Na, meg is az de jó van. lesz. Gyertek, meg is van. Megvan. Futál. Tépészetek. Tudod, én nem tépézek oda. Én szúrjálozok, Ti hekkelek. tudsz kreatív balam. Nem érdekel, hogy tudsz kreatívval Akkor lenni. tépézek. Akkor tépész. Hogy lehet egyáltalán kreatívval lenni? Nem hiszem, hogy lehet. Hát de lehet. Ha tépészel, akkor megmutatom. Na, akkor itt Nem akarok. Nem mit homologatok én? Hát azt homologatom én. Hogy ezt? Na. Jó. Nagyon jó, hogy van FPS-em. Wow! Olyan jó, hogy van fullos kardok. Alig maradt életem. Miért vannak ilyen sokan a szerveren? Nem baj. Miért baj? Hát csak egy dolog. Na jó gyerekek, befutcsolt a terv. Ők elmentek játszani. Mi a franc van már megint? Gyerekek, csak visszatértek. Júj, már megint majdnem leestem. Mik vannak a chestbe? Cuccok. Jaj, bocsi. Oh. Nem tudtam, hogy átjutni. Ez a lupé. Már alig van aranyalmám. Mennyi van? 2. 0. Megyek pénzt tenni. Örülök neki. Már megint kell. Milyen Itt. jó volt, ha akadom én, szinte tudok megadni is. Jó. Akkor visszajövök. Már megint. És már megint akarok vágni. Miért vágok én ennyiszer? Na, ezt jó megcsináltam. Vágtam egyet. Följöttem a hegyre fél HP-val. Nem. Semmi baj. A lényeg, hogy ismét van HP-m. Az OP almákat már csak akkor veszem meg, hogyha meg akarom. Vagyis nem most. Nem tudom, de én már komolyan mondom, megint vágok, mert akkor már megvárjom a napot. Szóval a vágás következik szerintem. Az jó. Ó, még mennyire jó? Na igen, akkor szép kis vágás. Reggel is van, élet is van, úgyhogy minden jó. Szóval menjünk. Csak azért sem fogok zabálni. Na, nem egy annyi kajacsíkom. És miért lagolok már megint, mint a kutya segge? Ha mi az már nagyon sok gyémánt kéne nekem. Örülök, mennyi akkor gyémánté? Azért megyek. Kell nekem diacsáfán. Én ugyan nem fogok hackelni. Én nem tudok hackelni gyerekek. Nem tudok hackelni, kár az életről. Ja. De azért az elébb tudtál egy jót guide-olni. Ja, tudtam. De Meg tudok kreatív. hackelni, de mondjuk így X-ray nem tudok.
Mert megpiszkáltam a hacknek a mappáját. Piszkáltam, hogy a gyémántot is lássa, ugye a hacknek a mappájában néztem, ott akkor a X-ray jól eljutott. Elrosszolottam. És nincs még benne a lomtáradban az X-ray? Nincs, mert nem kitöröltem, hanem odaírtam, hogy Diamond, Old Diamond, Lock, tudod, hogy lássa. Azt meg még odaírtam a lapist, a vasat. Ja, aztán a helyett, X-ray helyett most az a funkció van. Csak most nincs így. Most nem X-ray van, hanem Diamond Door, meg ilyenek. Nekem például egyszer volt még régen valamikor olyan hackem, amivel játszottam, az első hackembe. Vagy az utáni van, na ki tudja. Mindegy, amikor még egy játékos módot ismertem csak, de hackeltem, akkor kérem szépen az volt, hogy volt az a gyönyörűséges hack, aztán volt olyan, hogy hozzá lehetett adni funkciókat. Na hát én gondoltam, hogy hozzáadok egy funkciót, az lett a neve, hogy kakifasz. Rámentem, aztán a játék kicrashet. Ja. Hát ez így egy elég vicces történet volt, de hát tényleg ez így elég fura volt. Ó. Car X-ray. Ha! Hát csak nem sikerült ugrani, mert belaggoltam. Belaggoltam, fel akartam ugrani, mert arra gondoltam, még így is meg tudom csinálni, de nem bírtam. Tudsz segíteni hacket berakni? Nem hackelek már, haver. Nekem nem működik, ahogy kell. Na jó van. Az egy legegyszerűbb módja, letöltöd egyik hacket, mint például Kronosz, Van. vagy valami, utána, hogyha le van töltve, százalékjel app data képével százalékjel, pont Minecraft, verziós, kibontod, bemész Minecraft, a verziók között kiválasztod a hacket nevét, az kész. És az nem működik. Hogyha nem működik, akkor így jártál. Nekem is volt olyan hack, amivel nem működött. Nekem azért nem működik, mert mindig. Na, nézzük. Na, nézzük, hogy most összepiszkáltam. Két Kronoszt. Összepiszkáltam úgy, hogy össze-visszaraktam benne a mappákat. Nagyon jó. Home. Ismét fönt vagyok a hegyen. Nagyon jó. És most annyi születeltetett, már lehet, a Reps mutat nekünk egy nagyon érdekeset. Szóval addig... Csinálok valamit, mert remélem, hogy már előre. Jó, Csinálok valamit, amire előre. jó van, örülök. Addig... Eltűnt a képen. Szóval, ha eltűnik a képernyő, akkor mit tegyen a Rex? Na gyerekek, találjátok ki. Majd írjátok le kommentbe. Vagy ne. Ó, kihozom a gépet. Ja, nem kell, hogy előjön. Hát, itt van a gépem idéve. Mi az már? Windows 10-ben van a gépem. Ja, már megint, múltkor mondtad, hogy előjött Windows 10, utána meg újra visszament Windowsba. Windows volt. Aha. Úristen, mit csinálja? Úristen. Tekesse. Nem kellett volna megmutanom. Ja, lehet. Na jó, addig megint nyomok egy F8-at. Na gyerekek, a Rexnek úgy néz ki, hogy szegénynek a gépének lett valami baj, mostan megpróbálja azt, hogy kihúzza, utána bedugja. Remélhetőleg működni fog, ismét, de nem kellett volna megmutassa azt a kis dolgot. Néz ki. Vagyis hát megpróbálja megmutatni, mert ugye nem is sikerült neki, mert kikreselt a gépe, Windows 10-zé változott, aztán Windows 8-á kéne, hogy most visszamenjen, mint a múltkor. Legalábbis úgy mesélte el. Na jó. Akkor reméljük megint a legjobbakat. Addig mit csináljunk?
Végül is, mivel ez a Minecraft videó lehet, hogy nem csak annyit kell csinálni, hogy itt sétálgatok, folyamatosan följövök a hegyre, meg ilyenek, hanem a Minecraft arra szól, hogy túlélőzünk, nem? Csak kicsit sok idő, mire betölt. A bajomok. Hiába ez egy szerver, amin egyedül vagyok, valamiért. Mindenki lelépett így egy pillanat alatt. Mindegy. Még egy dolgot nem tudok. Hogy lehet az, hogy még csak 15 perce videózok, de közben 1 óra elment a videózással. Na igen. Ez aznak köszönhető valószínűleg, hogy ilyen fél órákat vágtam ki. Amíg hülyéskedtünk, de hát mindegy. Ez van. Az én időmből megy el, nem a tietekből, és az első a néző. Tehát, ja. Nem az a lényeg, hogy most akkor mennyi idő is van, mikor alszom, mi van. Nem ez a lényeg, hanem az, hogy a néző az mit akar. Na? Ki gondolja még így? Hát körülbelül az összes videós. Hát vagy nem. Egy videós nézi ezt a videót, írja le kommentbe neki. Mi a gondolata erről? Persze, ilyenkor este legyen be. Örülök neki. Na jó, megint egy kis apró csalás lesz, úgyhogy szerintem nyomok egy vágást. Végülis apró csalás per hob. Na jó, mindegy. Semmi baj, meg is érkeztem volna. De ha már most ez mostan durva lesz, ugye szerveren vagyok. De este van. De egyedül is vagyok ezen a szerveren, tehát reggel tudok csinálni. Voilà. Na. Akkor így, 64 legyen benne. A dolgokat. Sét. Így. És akkor szerintem én most ezt kivágom, amíg megsülnek. Vissza is jöttem. Megsült a 8 darab cuccát. Vagyis hát lett 8, tehát a 7 darab pusi megsült. A Rex még mindig nem tért vissza, kezdek egy kicsit aggódni. De remélhetjük, hogy még visszatér a videóba. Hát max 22 perces lesz a videó, mivel hogy 1 gigán, igaz, hogy első a néző, de azért 40 perceket nem akarok várni, mire felrakom a videót. És azért 1 giga már meg lesz 20 perc, egyenlő 1 gigabyte, tehát úgy valahogy kéne itt mostan sietni. Hogy egy ilyen 20 perc vagy 19 perc az 1 gigát fog nyomni nekem. És már 18 percnél járunk. Ez egy 21-2 perces lesz, mint egy normális gameplay, meg szoktak lenni. Ugye? Neten, hát én is így tervezem. Minden napra nem ígérhetem meg. Persze, majd lesz, szerintem, ha bírom, akkor nem tudom, hogy menni fog-e. Majd megpróbálok Sims videót is felvenni. Ami ritkán lesz 2 hetente, ha lesz Sims videó. Bár az nem. Azt nem ígérem már, hogy a Sims az kicsit másik gépen van, az már egy Windows 8-as gépen van, meg hát ugye az arra is föl kell raknom még valahogy ezt a programot, meg minden csatornát be kell állítani, meg minden gáz, ott viszont Minecraft gameplayet nem fogtok látni, mert hogy ott ugye be van tiltva a Minecraft. Tehát ottan nem játszhatom a Minecraftet, viszont Simset vagy valami ilyesmit megpróbálok felvenni, vagy folytatom a rossz netes játékok sorozatomat. Ugye, aki még nem látta az előző részeket, az remélem, hogy majd megnézi egyszer. A másik csatornám van. Ugye, valószínűleg a Gumball Waterson tömör irányított át ide a Mr. Peabody tömöre. Ugyanaz az egy csatorna, ugyanaz az egy felvevő fickó, csak éppen új csatorna név. Ennyi az egész, és nem lehetett volna megváltoztatni a másik csatornán, ezért kezdtem egy újat, meg hát le is járt pont abban az időpontban a
felvevő programom, ezért gondoltam, hogy akkor legyen így. Így a legjobb. Na, 20 percnél járunk, és pont 1 GB-nál tartunk. Pont. Na mindegy, szerintem igazából hát nem tudom, visszaérnek-e Orexék, bár egy 22 perces max lehet a videó, ami lehet. Max 22 perces. Egyéb nem nagyon lesz, szóval hát ja, nézzük, hol áll a nap. Na jó, szerintem úgy áll a nap is, hogy akkor szerintem beköszönő lesz. Hát ja. Na jó, hát akkor szerintem elérkeztünk ez a videó végéhez. Mivel hát Orex nem térhetett vissza, reméljük a következő videóra visszatérhet. Imádkozzunk ti is, ha együttérzőek vagytok. És hát mivel, hogy ennyi lenne ez a videó, köszönöm, hogy megnéztétek. Salute, És hát akkor it's me, sziasztok! your Duke, and I made something that's Ciao. to show you.